Sziasztok! Folytatjuk Nagy Marcellel. Én vagyok ugye Nagy Marcell, és most pedig egy kicsit nagyobbra vesszük a hangot, mert ez nekem már nagyon nem jön be, és majd hamarosan elkezdenék egy sorozatot, amilyen mászkálós. Nem rég, egyébként még csak 18 órás youtuber vagyok. Hát remélem, holnap a szülinapom alkalmából mindenki küld lájkot, mert hamarosan közeledik a szülinapi külön kiadás, és hát nem is tudom, hogy mit csinálja még egyelőre, mert nagyon izgulok a szülinapom miatt, holnap nem tudok youtubozni, csak ma tudok külön kiadást csinálni a szülinapom alkalmából, mert kíváncsi vagyok, hogy mit tudok csinálni. És még ez érdekes lesz, mert még nagyon félek, mert ez még csak a 4. YouTube-os videóm lenne, és még nem is kaptam csak egy megtekintést minden videómra. Hát ugye az előző rész alá azt írtam, hogy én vagyok Nagy Marcell a YouTube-os Messy Productions kitalálója, és kíváncsi vagyok, hogy ha adtok még megtekintést és megtaláljátok a többi videómat, akkor ezt nagyon meghálálom, mert akkor, ha valamelyikőtöknek van csatornája, és letesztek egy videót, dobok egy megtekintést, és egy feliratkozást. Na, mit szóltok? És akkor megegyezünk, mégis szülinapom van most, hamarosan majd lesz egy ilyen külön kiadás BMX-ezés parkban, meg majd lesz egy ilyen focis tárgya album bemutató. Hamarosan öntetem nektek a kockát.